Nem mondok szerintem ezzel újat, hogy nagy komoly borok csak szabadságban tudnak születni. Ezt a környezetemtől is megkövetelem, amit elég nehéz úgymond elfogadni, amit sokszor mondják, hogy lehetetlen, de igazából én tudom, hogy csak úgy tudunk előre haladni, hogyha hihetetlen hatékonyan dolgozunk. Nem tudnám ezt a termőhelyi egyediséget megmutatni, hogyha ezek a gyökerek nem azokban a rétegekben lennének, amelyhez csak egy 25-30 éves szőlő tud elérni. A Szerelmi Dűlőben 60 éves az ültetvény, és ahogy mondtam, az Újhelyiben pedig közel 100 éves. Miért akarok én 30 éves szőlővel dolgozni? Láthatjátok például ott is, hogy ezek a hatalmas nagy tömbök, tehát ez az alapkőzet, ez egy teljesen semleges, teljesen szűz rioli tufa, tehát nincsen arról szó, hogy itt 50-60 év gazdálkodása a felső 50-60 centit telehintette volna műtrágyával évről évre. Az egész szőlészeti munkában semmiféle tápanyag utánpótlást nem használunk. Úgyhogy ezekben a rétegekben, főleg itt a nagy sziklák feletti részekben ott vannak elaprózódva azok az ásványi anyagok, amelyek ezt az egyediséget, az adott természetkötő egyediséget biztosítani tudják. Ettől az évtől kezdődően az összes területemen biológiai növényvédelmet folytatok. Ez azt jelenti, hogy kizárólag csak réz és kén használatával védekezem. Úgy tűnik, az első évjárat sikeres volt, habár azt is hozzá lehet fűzni, hogy ebben az évjáratban azért nem volt nehéz sikeresnek lenni ebben a tekintetben, de folytatni fogom tovább ezeket a kísérleteimet, mert hiszem, hogy ebbe az irányba kell haladni. Kétféle birtokbort készítek, az egyik a száraz birtokbor, a másik az édes birtokbor. Amit most elsőre láttunk a 11-esekben is már, az a tisztaság. Az, hogy tiszta volt a gyümölcs, élet volt a gyümölcs. Én szoktam is mondogatni, hogy én szeretnék túl lépni a termőhely kifejezésen, a tisztaságon, csak a tiszta ízeken, vagy a tiszta munkán túl. Én szeretnék olyan borokat készíteni, amiket elegánsnak mondhatóak. Tehát nem csak az a fajta felszínes elegancia, ami egy fél óráig képes létezni. Ezeknél a boroknál is látom, hogy kinyitom, és 3-4-5 nap és semmi változás. A borkészítésnek a lényege számomra nem más, mint ezt a pontot megtalálni. Tehát egész életébe kell az embernek azon munkálkodnia, hogy megtalálja azt a bogyó érettségi pontot, ami ahhoz igazodik, amit álomban megszületett a fejébe. Ha ezt elkapja, akkor megvan. Próbáltam 11-be törekedni, megközelíteni azt az alacsonyabb, a legkisebb alkoholtartalmat produkáló érettségi pontot, de már a határ, tehát az éretlenséget nem felmutató pozíciót, hát sikerült elkapni. Tehát ezek akár órák kérdése is lehetnek. Én választottam őt, vagy ő választotta engemet, ezt nehéz megállapítani bárkinek az életében, vagy amivel foglalkozik, ennek a sorrendje hogy volt, de amivel foglalkozik, az biztos, hogy úgy kell csinálni, hogy közelebb kerüljen olyan válaszokhoz, vagy egyáltalán olyan kérdéseket fel tudjon tenni, amik az életben fontosak.